58. perc, belövi Eppel a kapu közel. A fáván forgolódik, és adja be a labdát Eppel felé, fenn van! Kapáslövés, nagy gól, Zsótér! Zsótér gyújtja be a rakétákat, és a rakéták bizony be vannak gyújtva, ez pedig egy gyönyörű gól! Pedig tempó előnyben, Eppel lövi el gól! Eppel gólt lő a Ferencvárosnak. Hollander. Hollander lövi el, és gól! Vezet a Honvéd. Még egyszer harcba szállok. Megvívom az utolsó nagy csatát. Ma élek és meghalok. Ma élek és meghalok. Van csúsztatás, ott van még a labda, ott a fejes és ott a gól! David Alanzafana a 95. perc legelején csak begyötri a Honvéd gólját, és ez már szabályos, ezt már megadja a Szőcs Gergely játékvezető. Csak győz a végén a Budapest Honvéd, a 95. percben Lanzafame megszakítja a hosszú gólvöltjét. Nagyon büszkék vagyunk az eddigi teljesítményetekre. Ne hagyjátok, hogy kiénekeljék a sajtó számból. Mutassatok példát akaratból, küzdeni tudásból. Tegyetek meg mindent, hogy közös ármányparola váljanak. Ne a felelősség nyomjon, hanem a hit erősítsen titeket. Az egész akadémia mellettetek áll. Jól ismerlek titeket, ezért biztos vagyok benne, hogy meg tudjátok csinálni. Az akadémián megtanultatok győzni. Most mondjátok vissza a leckét. Küzdjetek a bajnoki címért! 2-3! Csak a kisfert! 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 Munkások mi vagyunk, győzni fog a csapatunk! Készítjük a stadiont, hogy bajnok legyen a csapatunk! Csak a kisfert! Igen. Meg tudjátok csinálni! Csak a kis fest! Szia Manu, mi vagyunk a legnagyobb kritikusaid, és egyből a legnagyobb rajongóid is. Nagyon büszkék vagyunk rád, amit az évek alatt elértél. Maradj továbbra is ilyen céltudatot. Reméljük, hogy az utolsó két bajnoki, most már összejön ez a mindenki által nagyon várt gólod. És lásd, és hogy motiválnak még ezzel is. Egy teljes napig nem fogok megszólalni, ha az utolsó két bajnoki valamelyikén lősz egy gólt. Meg fogjátok nyerni az utolsó két meccset, remélem bajnokok lesztek. Mi szurkolunk nektek Danikával, szeretünk kapok. Szia Bars! Tudod, hogy nagyon büszkék vagyunk rád, és nekünk mindig te vagy a legjobb, mert tudod, hogy kell szívvel, lélekkel játszani. Bármi történjék is ma, mi mindig itt leszünk melletted, de ma csak ez a meccs számít, és nagyon szurkolunk nektek. Sok puszi! Köszönjük puszit!
szerelmem. Már most is nagyon büszkék vagyok rád azért, amit elértél, amióta hazajöttél. Nagyon szorítunk neked, hogy teljesüljön az álmod, és meglegyen az első aranyérmed az első így töltött éved alatt. Nekem te vagy a legügyesebb, nagyon szeretlek, szia! Szia Hidike, sziasztok bajnokok! Te lehetsz az, akitől a legjobban félnek, aki egyetlen pillanat alatt megfordítja a meccset, aki szívesen elvállalja a büntetőrugást a 90. percben, aki a sérülések nyomait is magán viseli, de nyomot hagy csapatán is. Legyél az, akitől már napokkal a meccs előtt reszketnek. Legyél az, akit egyszerre gyűlölnek és tisztelnek. Legyél az, aki megállíthatatlan, de félelmetes, aki a kételkedést hitre váltja. Minden egyes mérkőzés a te nevedtől legyen hangos. Ma, holnap, az edzésen, a jövőben. Mr. Kálmá! Hajrá, kis Pest, gyerünk fi! Puszi! Szia, Dodi! Na, milyen nap van ma? Eljött az a nap, amikor újra bajnokok lehettek. És mit kell lehez tenni? Mindent bele kell adni. Ennyi? Jó, nem ilyen egyszerű, tudom. Nagyon büszke vagyok rád, büszke vagyok az eddigi teljesítményeidre. Tudom, hogy a mai meccsre is felkészültem, mentél, mint mindig. Ügyes leszel. Pályára higgadtan menj ki, türelmesen játsz, okosan, gondold el. Nagyon sokan leszünk, sokan fogunk nektek szurkolni. Próbálj meg esetleg minket meglepni újra egy mezőkövesd féle bombabiztos bobágollal, és akkor nem lesz gond. Nagyon szeretlek, puszi, sziasztok, hajrá! Szia Dudi, nagyon szurkolunk nektek. Mindenki már lázva még, az egész család, mint látod, és remélem, hogy mindent megtesztek annak érdekében, hogy nyerjetek! Hajrá, Honvéd! Hajrá, Dudi! Marcikám, neked küldjük ezt, és az egész csapatnak, mert ti egy remek csapat vagytok. Így, csupa nagybetűvel. Öröm kijönni a meccsekre, a lelátok tele vannak boldog emberekkel. Óriási lehetőség előtt álltok, ami nem biztos, hogy még egyszer megadatik. Küzdjetek meg érte, megérdemlitek! Hajrá, Marci! Csak a kis Pest! Bálint, küzdj a csapattal, a csapatért, ahogy mindig szoktál. Tiszta szívvel és tiszta erőből. Hajrá, srácok! Csak a kis Pest! Sziasztok, fiúk! Szia, életem! Csak annyit szeretnék mondani, hogy nagyon fogok nektek szurkolni szombaton. Ti vagytok a legjobbak, és mindenki nagyon büszke rátok. Életem, hogyha pályára lépsz, ügyes legyél, én tudom, hogy mit tudsz, és tudom, milyen bal lábad van, és tudod, az a lényeg, hogy legyen tűz. Úgyhogy hajrá, Honvéd, hajrá, Balázs Zocám, nyerjétek meg a bajnokságot! Hazra Adrián vagyok, és ezúton szeretnék nagyon-nagyon sok sikert kívánni a hétvégi mérkőzéshez. Nagyon büszke vagyok a férjemre, Horváth Andrásra, és nagyon-nagyon örülnék, hogyha lehetne egy ilyen élménye, hogy megnyeri a bajnokságot veletek. Úgyhogy hajrá, Honvéd, csak a kis Pest! Sziasztok! Forza Buksi, csak a kis Pest! I came with my son, I wish you good luck in Jesus' name, amen! Hajrá, tesó! Csak a kis Pest! Hajrá, fiúk! Ügyesek legyetek, szurkolunk nektek! Legyetek bajnokok, még a Mangó is szurkol! Szeretlek, Manó, hajrá! Sziasztok! Gratulálok nektek az eddigi fantasztikus teljesítményhez! Elértétek azt, hogy szinte az egész Magyarország nektek gyurkolt, talán Székesfehérvárt kivéve. Itt van életetek nagy esélye, hogy legendákká válhassatok. Gyerünk, fiúk! Csak a kis Pest! Csak a kis Pest! Mindörökké! Gyerünk, Márko! Gyerünk, Márko! Küzdjetek a bajnoki címért! Drága szerelmem, szia! Lassan már egy éve tudod, hogy lila vér folyik az ereimbe, de ez azóta mit sem számít, mióta megismertelek. Tudnod kell, hogy nagyon büszke vagyok rád, rátok, az egész csapatra, és mindenkire, aki segíti a munkátokat. Remélem, ma olyan eredményt fogtok elérni, amire vágytok, és megérdemlitek. Tudod, győzni fog a csapatod. Hajrá, kis Pest! Szeretlek nagyon! Szia, Donát! A bajnokság legfontosabb és egyben utolsó mérkőzéshez érkeztetek. Nagyon fontos mérkőzés ez nektek is, meg a csapatnak is, meg mindenkinek. Tegyél meg mindent a csapatért, tegyétek fel az íre a pontot, nyerjétek meg a bajnokságot. Nagyon büszkék vagyunk rád, hajrá Donát, hajrá Honvéd, csak a kis Pest! Ciao amore, volevamo mandarti questo video per augurarti nell'ultima partita una grandissima vittoria e per dirti forza! Szia, vagy ezt!
Azt szeretném mondani, hogy én már nagyon izgulok. Nagyon fogok szurkolni neked, és azt szeretném mondani, hogy képzeld el, annyit azért sikerült megtanulok az évek alatt, hogy én másnak akkor van vége, amikor lefújtál. Szóval szeretném, hogy akárhogyan is fog állni a meccs, te az utolsó percig küzdenél magadért, a csapatért és a bajnoki címért, jó? Ha ez megvan, én már boldog vagyok. De jó lenne a bajnoki cím is. Szeretlek, nagyon büszkék vagyunk rátok is, és hajrá fiúk, csak a kis Pest! Puszka! Sziasztok srácok, sajnos nem tudok ott lenni a videótenni meccsen, de nagyon szurkolok nektek. Már csak egy lépés, hogy meglegyen a bajnoki cím, kitartás, adjatok bele minden, csak a kis Pest! Én 20 éves voltam az utolsó bajnoki címünk idején, azóta eltelt 24 év. Van közöttünk olyan, aki akkor még meg sem született. Azóta ezért az érzésért élünk, halunk. Nyerjétek meg nekünk, nyerjétek meg magatoknak, és nyerjétek meg mindazoknak, akik már nem lehetnek közöttünk. Győzzél értünk, csodálatos kis Pest! I walk through my fears and watch your head rock.